Fekete tyúk, mind megette a megye. Életemben nem szerette dumi ember. Azt az egyet, ha valaki elveszi, én megátkozom, a jó Isten megveri. Csabika, ezt veszed, ugye? Hát azt én, hát erődjön! Na, tényleg bémen? Hát én sem gondoltam! Vízből mondtam, hogy menjünk be, de erre nem gondoltam, hogy ezek tényleg mély hoztak, bazd meg! Tavaly volt az első, hogy a fiúkat behoztam a lovaskocsival a rendezvényre, viszont akkor a sátor mellett megálltunk, most egy kicsit tovább mentünk. Jövőre a színpadra megyünk, hogy ezt tudjuk überelni, igen. Szerusztok, megérkeztünk a Majosi Kolbásztöltő Fesztiválra, innen jelentkezek be, konkrétan az egész itt megtelik mindjárt emberrel, lesz itt vagy 1000 ember, 50 valami csapat fog versenyezni, hogy kitölti a legfinomabb, legjobb kolbászt. Én a címvédő csapattal, a csík-csicsóiakkal jöttem, aztán lássuk, hogy mi sül ki ebből, értitek, meg kolbásztöltős kolbász is lesz sütve, úgyhogy mi sül ki ebből. Aha. Szép jó napot mindenkinek! Megérkeztünk az 5. Majosi Kolbásztöltő Fesztiválra. Én már felkészültem. Kezdődjön a harc. Van! Hova úgy látom, készültél? Mindent, a menüt hoztam. Nálam ti nyertetek. Az az élet Azt hiszi kézmosni hoztuk, az az élet vize. Nagyon főzte a hat csukárban, Tyúkszaros pálinka amúgy. Azt kell tudni a csicsói csapatról, hogy ők a címvédők, a tavaly ők nyertek. Hát én rég nézek, nem látok bennük gyárteseket, alkoholistákat látok. Honnan jött az ötlet? Vagy mi alapján indultál ez Majoson itt ez a Kolbásztöltő Fesztivál? Kérlek szépen, annak idején 2019-20-ban elmentünk Kovászló megyébe Komandóra, egy disznóvágásra berúgtunk, és ott megígérte a barátaimnak, hogy akkor kaptunk egy kolbásztöltőt. Az első kicsit kaotikus volt, most már egy kicsit szervezettebb, sokatalomban. 5. évet csináljuk, ezek mi kis székely rock'n'rollunk, jönnek felvidékről, adunai székelyek, tőletek jön 6-7-8 csapat minden évben, és összegyűlünk, ezek is sokatalom. Mondja, hogy kicsit szervezettebb, hát lássátok mekkora sátor, 50 csapat, úgyhogy kicsit szervezettebb. Írtó szerény vagy. Akkor te azt hallod azt a szót, hogy székely, neked ez mit jelent? Az élet, mert székelyek vagyunk, sündöttünk föl. Ez jó, Mi köszönöm. is azok vagyunk, mint ti. Köszönöm szépen. Ennek a kislánynak, ennek a családnak, dombon van a háza. Sugárjegély ne fagy, sugárjegély ne fagy, ők a udvarágot. Sugárjegély ne fagy, Azt mondtam ugye az előbb, hogy itt kell stíluson érkezni, stílusosan egy szekérrel nem. Elfelejtettem, hogy vannak itt még szentkirályok, és így kell érkezni, ahogy ők jöttek. Hidegrázós volt. Köszönjük, szentkirályok! Van itt egy vajkipülős, egy dézacska, kauflandos necbá. Mivel készültetek a mai nap? Meg akarjátok-e nyerni ezt a versenyt, vagy nem? Mindenféleképpen meg akarjuk. Itt a szakácsokon múlik, ne? Szentkirályból jöttetek idáig énekelve, vagy csak most kezdtétek a sátor előtt? Nem, mikor elindultunk, ma énekeltünk, úgy. Itt most mi történik? Megkínálja a
Csíkszent királynak a csapatját? Igen. A barátainkkal. Igen, a barátaink. Honnan a barátság? Honnan a barátság? Onnan a barátság, hogy Betlehemeztünk önálló. mi csak látogatóban voltunk, de tavalyi, amikor itt voltak a kolbásztöltőn, Zsoltival megismerkedtünk, utána megismertük az egész csapat. És ebből egy jó barátság alakul ki, és a hagyományokat, azokat ápoljuk, és a testvériséget. Volt az a vicc, hogy megkínálták a Székely bácsit pálinkával, sapka volt rajta, nem hallotta, azóta nem volt sapkát. Ugye? De te ilyet még nem láttam, hogy meg legyen kötve a pohár, úgyhogy te biztos, Megám. te ma nem szomjazol. El ne hagyjon a pohár engem. Te ma nem szomjazol. Biztos, hogy nem. Mit várok el? Hát szerintem, hogy minden jó legyen, szép legyen, a barátság meglegyen, és a barátságot mélyítsük tovább. Ha megszólalsz, akkor talán be tudjuk azonosítani, hogy hova való vagy. Talán közénk. Hát most nem bukovinai vagy, az nem probléma, de a bukovinaiak ugyebár majdnem, hogy mindenki Csíkból származik. A Madifalu veszedelem után, vagy meg előtte is persze, mert volt előtte is azért, akik átmentek Bákóba. Azt tudom. De akkor, hogyha úgy vesszük, akkor pont, hogy a csicsóiak vannak a legközelebb ehhez, ahogy a Madéfalva mellé jöttünk. Csicsó a Madéfalva igen, mellett. de nekem például a DNS-en keresztül az őseim az Csík-Jenőfalvaiak voltak, tehát Felcsík. Na hát azért valami látszik a Felcsíkiból. Itt van a tavalyi díj. Ez, hogyha esetleg más nyeri, akkor ez a vándorkupa, úgyhogy elég vagány dolog. Tényleg egy ilyen fesztiválra egy ilyen díj kell, ezt aláírom. Ennek van formaisága. Úgy tudom, hogy van nektek egy csapatotok? Igen. Mi a neve? Süldök. Hogy ti neveztetek erre, ilyen fiatalon erre a Kolbásztöltő Fesztiválra? Úgy, hogy mi már így az első óta itt vagyunk mindig, mert ugye a tesóm keresztapukája csinálja ezt, és megfigyeltük, hogy csinálják, és azért úgy gondoltuk, hogy mi is csinálunk egy csapatot. Meg sok disznóvágáson is voltunk már. Én úgy tudom, hogy ti ismertetek engem, vagy valamit tudtok rólam, bármit? Mit tudtok rólam? Hát én követlek TikTokon, meg fel vagyok iratkozni YouTube-on is. Hát nagyon szeretjük a videóidat. Hogyha békében mutasd egy idegen embernek engemet, hogy mutatnám? Hát úgy, hogy a legnagyobb székely, Igen. és a legjobb videós. Igen, meg a legkedvesebb. Túl nagyok ezek a jelzők rám, de köszönöm szépen nektek. Úgyhogy sok sikert nektek a mai napra, legények. Karcsi, ezzel van szerinted repedve ez a pohár? Hát ő is tele rendesen a fiatal embernek. A variázva az nem. Jó, köszönöm szépen. Csabika. Köszönöm szépen. Most amúgy simán megkérdezem azt, hogy beleteknek tekenyőt osztatok-e? Kisfejkéről érkeztünk, szeretnénk bemutatni mind a székely, mind a sváb ízvilágot. Ugye ez a terítéken is látszik, ugye, hogy székely és sváb teríték van főképp, és a helyi ételeket, a kultúrákat szeretnénk bemutatni. Hát megmondjuk őszintén, mi minden csapat szeretnénk elvinni a fődíjat, ebbe bízunk, aztán majd meglátjuk, hogy a zsűri bizottság mit mond. Itt vagyunk a lengyel Majosiknak az asztalánál. Azt látom, hogy ők nyerték a tavaly a legszebb asztalt. Hát mondják, hogy hasonló volt, mint jelenleg, ahogy kinéz, csak sokkal több volt a körítés, mert ilyen régi dolgok voltak az asztalánál, most ezeket nem látom, viszont a díj az itt van, úgyhogy a tavaly ők voltak a legszebb asztal, ennyit röviden. A borzasztó csapatnál vagyunk jelenleg, akiknek nem borzasztó a zsíros kenyerik, sőt, erős finom a zsíros kenyerik, és van náluk egy ilyen
borzes, ha már borzasztó, értitek a szópoént, úgyhogy én azt mondtam, hogy hazamegyek, mikor ezt meghallottam. Borzasztó, borz. Ezt érteni kell. Én ilyet még nem láttam, ezt hol tanultál, honnan jött az ötlet, hogy hogy indul ez? Hát én már fiatal koromban már a szüleimnek kellett segítsek, és már ott már tanultuk, de régebb hagyma volt, meg ecet. De most már átértünk, a citromnak a hatása olyan, mint az eceti, az háztartásban is takarítható, és nem vegyszernek minősül. És akkor ezáltal, ahogy kimostuk kívül belül, a citrom azt csinálja, hogy kifehéríti a belet és fertőtlenít. Honnan jött az ötlet, hogy minden mentes kolbászt csináljon? A mai modern világban kötelező haladni a korral. Haladtak, úgy látom haladtak. Nagyon. Sikerült kimaxolni ezt az egészet. Igen. Alapvetően Teveren annak idején a legnagyobb létszámban lettek betelepítve a bukonai székelyek. Maga a székelykör az 89-ben, tehát 35-36 éve alakultunk. Alapító tagja vagyunk a Bukonai Székely Szövetségnek is, és hát egy nagyon jó élet működik, egy jó egyeset, önálló székelyházzal rendelkezünk, van egy énekkarunk, és hát ugye a nagy hagyományunkra, különböző eseményeket ápoljuk, hogy tudjuk átadni a jövő nemzedékének. Mit keres ez a teveri csapat itt a Majosi Kolbásztöltő Fesztiválon, illetve mit vár el a mai naptól? Mi az elsőtől kezdve mindegyiken itt voltunk teveriek, személy szerint én mindig, ugye az 5. hajó számoltam a mai, és a mai naptól csupán csak annyit várok, hogy ez a hangulat megmaradjon, de itt még fokozódni fog, mert itt évek óta nagyon jó hangulat, nagyon sok embertársunkkal, barátunkkal találkozunk, és úgy gondolom, hogy nagyon jól szolgálja a közösség összetartozásnak, a közösség erejét. Úgyhogy a mai napon azt várjuk, hogy minél több ismerős és nagyon jó kolbászokat töltünk. Hurka zsíros sült hagyma van benne, kovászos kenyér. Úgy alakult meg, hogy a neten láttam, hogy mindenki süti a kovászos kenyeret, és kipróbáltam én is. Ez lett belőle. Hát ez azért gratulálok, én ilyet még nem láttam. Na, nem csak a száz folyik, hanem végre készülnek, és a kolbászok minden asztalnál, egyebet nem látok, tisztelettel. Ezt mondom, erről beszélek már, itt azért kész van egy csomó kolbász. Mire lesz ez elég? Mire lesz ez elég? Ez neked elég lesz, hogy megkóstolj. Egyik legszebb asztal, amit itt látok. Erre készültetek, vagy az, ez jött magától, vagy hogy van ez? Ott a főnök, a kommandói csapatfőnök. Hazataláltam már, itt vannak a kommandóiak, megyénbeliek, úgyhogy én nekik szurkolok. Hazafelé kell húzzak, Állunk vissza az összes pálinkát. úgyhogy hajrá a kommandó! Tényleg egyik legszebb asztal, ezt aláírom. Hello! Tiszteletem, Ince Csaba, Angyalosok. Mi történik itt? Mit csinálunk itt? Fogadjál tőlem egy rózsát. Vidd haza. Mondd meg a Harcfalvi kovástól van. Nábolonkodj, na. Dehogy nem. Ezt nem fogadhatom, csak úgy hát elvált a Dehogy nem. Egész életemben ezt csináltam. Így van, Harcról érkeztünk. Hát körülbelül innen Bonyhától egy 25 kilométerre van egy kovácsolt vassal foglalkozó vállalkozásunk. Kapukat, függönykarnist, lakásvasalatot, kulcstartókat. Mennyire hiányzik a te szakmád itt Magyarországon, vagy jelenleg ahol vagyunk Harc környékén? Kovácsok itt Tolna megyében azt gondolom, hogy azért viszonylag kevesen vannak. Kereslet sincs úgy rá, azért elvették a piacot, ugye a lemezkerítések, meg a mindenféle ilyen lemezáru, meg VPC kerítések, úgyhogy
Ez már inkább hagyományőrzés. Köszönjük szépen, győzöd a hagyományt. Ígyunk egy pálinkát, te meg én! Hát a díjmentes kóba az most készül. Tehát azt hazavigyük, visszavigyük át. Ami megmarad, Csabika, a buszra feltegyük a nyakadnak, akarunk egy ilyen, jó, egy méteres. Milyen szeretnél egy jó méteres kóba? Add nekem már, jó, semmi. Ezt én átnyújtom neked, nekem egyebben nincsen csak matricám, viszont az ember tényleg ne felejtse, hogy honnan indult, hova érkezett, kicsike a világ, Kézdi Szentélekről az úriember, onnan származik, és itt találkozunk, és azt mondja, hogy miattam jöttek a családdal, 30 kilométert idáig Pécs mellől, miattam az egész fesztiválra. Nekem ez a napomnak a fénypontja, úgyhogy tessék, köszönöm szépen. Én csak annyit tudok közelni, hogy a feleségemnek ez a legszebb névnapi ajándék. Akkor boldog névnapot! Köszönöm szépen, ez a legszebb ajándék, amit eddig kaptam. Köszönöm szépen! Szívből, szeretettel neked! Köszönöm szépen, akkor rakd fel rá! Fordítsd meg, rakjuk fel! Hajrá, Cikó! Na, így kell igazolni játékos, seperc alatt. Itt voltál! Én törzsekeres Cikói vagyok. Hát még nem egészen, de valami. Teljesen helyén való. Akkor innentől már nincs más, csak kell győzni. Már majdnem azt hittem Cikói vagy. Én már azes vagyok. Addig hitted az, de most már tudod. Bármikor, szeretettel várunk. Köszönöm szépen. Akkor hajrá Cikóiak. Ez a kötél rajtad, ezt tudod mire jó? Nem fog megvenni téged senki. Tényleg itt ez van, hogy asztalra jár az ember, mindenhol szeretettel várják. Egy pohár pálinkát megiszol-e még egyet, hát gondolom már lássátok tőle is rajtam, hogy azért nem hiányzik tőlem. Nem merek senkinek nemet mondani, de hát muszáj az embereket visszautasítani. Mindenki olyan barátságos, tényleg ez azt mondták, hogy ez ilyen összetartozás, mindenmentesen, hát ez így igaz. Ez itt Majoson, ami itt van, én még életemben ilyet nem tapasztaltam, hogy nincs olyan, hogy ismeretlen, nem létezik ismeretlen, mindenkivel barát. Ha egyszer tehetitek, akkor tényleg gyertek egy Majosra, a Kolbásztöltő Fesztiválra, akár jövőbe is, mert ez 10 per csillagos 10-es. Zöldöskedélyek vagyunk, önkéntes tűzoltók vagyunk. Az első rendezvénytől meg vagyunk tisztelve abban, hogy meghívtak, és nagyon tetszik ez a rendezvény. Mindig több és több kapcsolatot, társaságot, mindent találunk itt. Hát nem hiszitek, de még maros ludasiak is vannak így. Úgyhogy az ember lépten nyomon egy kicsit hazatalál, otthon találkozik. Tessék főnek mondani, igen, mit szeretne? Nyugodtan lehet mondani. Kolbászt akar? Hát itt kap, az biztos, hogy kap. Bátaszék. Mit kell tudni a bátaszékiekről? Hányadik alkalom, hogy itt vannak? Bátaszék, szerintem a kezdetektől fogva részt vesz a rendezvényen, és többnyire nagyon előkelő helyen végzünk. Pálinkával esetleg? Nem merek nemet mondani. Na. Nincs poharom, de jövök. Na hát ilyen az ember interjút akar csinálni, és lesz belőle egy pohár pálinka. Azért látom, hogy nem semmi töltőik van magiknak. Ezt honnét szerelték? Ez tulajdonképpen mondanám azt, hogy egy autentikus székely töltő, de ez egy autentikus sváb töltő. Kizárólag erre az alkalomra használjuk, hogy eljöjjünk ide a majosi kolbásztöltő. De ezt valahonnan kérték, vagy? Nem, ez sajátunk. Tehát ez egy több mint 100 éves töltő, kiváló állapotban van, mai napig tökéletesen teszi a dolgát. Azért remélem, hogy ezt a zsűries látta már. Azért nagyon remélem, hogy látta, mert különben alul fog minket értékelni. Bonyhádiak vagyunk, az innen van pár kilométerre. Az Angyalhívó Egyesülettől jöttünk, aki egy hátrányos helyzetűeket támogató egyesület. Kisvejkén, itt a környező falukban tevékenykedünk. Minden évben kijövünk a kolbásztöltőre, és van lehetőség itt mindenkinek felajánlani adományt, ételt, bármit, ami paradicsompusztára fog kerülni. Nekem egy nagyon jó élmény, mert én is félig székely vagyok. Otthon érzem magam, jó a társaság, itt a családom, itt vannak a barátaim, úgyhogy nagyon jó. De komoly kérdést szeretnék feltenni. Hány pohár pálinkát ittál ma meg? Arra nem tudjuk a választ. Erre nem tudok válaszolni momentán, de amennyit töltöttek, az egészet megittem. Hányat te? Igen. Hát legalább 20-at. Az egészen. Halljátok el, itt vagyunk, összeálltunk, mi lovak az árnyékba. Itt vagyunk, eszünk, iszunk, hogy szoktak mondani, együtt szúrunk, és együtt mártunk. Ezt mondtam neked, te nagy gyerek!
sikeresen itt egy Simpsonnal a majosi kolbásztöltőt. Csabikának nyilatkozok, mert felismertelek. Ja, egyáltalán meg. Kedves barátaim szóltak, hogy nagyon gyorsan pateroljam ki magam. Hát már elég régóta nézlek YouTube-on. Tehát már egy jó 5 éve. Hát nem mosult ma. Kenyérsütős videódat, azt iskolába oktatóanyagként kaptuk le. A pityókás kenyérű. Mi? Igen, ezt komolyan mondom. Ez melyik iskola? A Bonyhádi 3-as iskola, Széchenyi. Na ezek azok a dolgok, emberek, ami nem mindegy, baszki. Oktatóanyagként leadni egy Csabika videót, hát ez nem igaz, na. De igaz, na. Közben egy sátorral arrébb vagyunk, ahol sütik most már a csapatok a kolbászaikat, amit most ugye elkészítettek. Az volt a lényeg, hogy a kolbászt azt úgy szabadott csak hagyományosan, hogy ülővel, stb. Csinálni, nem szabadott semmi modern technológiát alkalmazni, csak kézzel. Most pedig megnézzük, hogy milyen kolbászok készülnek. Jó lesz-e, finom lesz-e? Hogy nem, benne van mindenféle jó fűszer, akkor muszáj, ráadásul jó az alapanyag, az a lényeg, alapanyag, jó a hús, akkor abból lehet csinálni jó kolbászt. Főleg magyaros így, beletenni a fokhagymát, deleket, szeretetet, mindent. És akkor jó íze lesz. Melyik településről érkeztek? Bonyhád. Bonyhádia. Akkor a legelső kolbász az ugye Bonyhádia, ami itt egyből meg... Hát így kell kezdeni egy ilyen eseményt, hogy az ember még legyen hazai a legalább. Igen. Ebből lesz a nyertes kolbász, vagy nem ebből lesz? Egyértelmű, hogy ebből lesz! Ebből lesz! Úgy lehet, ezt a fehér népek csinálták már. Ők szeretik a vastag a kolbája, semmi. Erre vágyja valami szépet. Hát én nem ismerek semmit mondani, inkább ti mondjatok nekem valamit, hogy mi... Hát te akkor Erdélyből jöttél. Én onnan Székelyföldről, de mit kell a ti kolbászatokról tudni, hova valósiak vagytok? A mi kolbászunk az Felsőnáláról jön. Szeretik a csalók? Azt nagyon. De nem ezt, amit megsütünk, hanem amelyiket nem sütjük meg azt. Mert aztán Székelygyökér van onnan is, mert jöttek ott a Felsőnálára, menekültek még a háborúból, mert én meg onnan származom. Mert Hadikfalván annak idején is már ott volt. Csináljuk a kolbászt, olyan lesz, mint annak idején. Egészséges, remélem, akkor nyertek. Hajrá! Így nem kell csinálni! Így nem kell csinálni! Így csinálják! Másképp kell csinálni! Megmondom őszintén, hogy a kolbászt már leadtuk, amivel nyerni fogunk, úgyhogy no stress. No stress. Fiataloké a jövő. Én mindenkit támogatok, és azt szeretném, hogy mindenki olyan boldog legyen az életében, mint amilyen én vagyok jelenleg. Puszkó! Vagy nyerünk, vagy nyerünk! Ez Szent Királytól pont ilyen válaszra számítottam. Ez ilyen csál. Ez nem szeret ma, tudod, Csabi? Azért nyertetek az elmúlt évben, vagy miért nyertetek? Nem, ezt csak azért csináltuk, hogy most ma is lesz csálok ütkött, ne így csinálja, és akkor lehet nyerni. Hát ha nézi azt a videót, akárki kolbász jut, az ne így süsse, mint te. Ne, így süsses, akkor mi nyerünk. Csabika, szeretnéd a kolbászatot megsüssük? Nem. De tudod, hogy akarjuk? Felültetünk a tarcsolapra, balilló, és ügyesen süssük meg. Köszönjük! A tökeit előkerülnek, akkor lesz jó. Ezért nem nyer idén Csicsó, ezért. Szépen lassan sülnek a kolbászok, olyan 20 körül most már kész van, ott vannak tálalva, a zsűri elé vannak, ezek járulva. Olyan 50 darab, nem lennék a zsűri helyében, amúgy már 50 darab kolbászt megkóstolni, nem semmi dolog még különbségetes tenni közötte. Látok különféle tálalásokat, nekem ezt tetszik a legjobban, amelyiken ott egy disznyóes van, ugye, hát Majosi Kolbásztöltő Fesztivál. Több helyen láttam a disznyót, mint embléma, erősen tetszik. Még egy olyan 20-25 csapat kell, hogy jöjjön, érkezzen, de mint lássátok, mindenki süti még a kolbászát. És már harmadik éve vagyok a zsűrinek a tagja, úgy is lehet mondani, hogy a meghatározó. Ezen a kolbásztöltő versenyen a zsűri tagokat minden évben rajtam kívül lecseréljük, 5 főt, azért, hogy ne legyen az, hogy a zsűrit elfogultság vágyával állítanák falhoz, ugye ilyen rossz nyelven szólva. Igazából nem csak a kolbásznak az ízét és minőségét pontozzuk itt, hanem magába a technológiai sorrendet, hogy készül el a kolbász, mennyire autentikusan dolgoznak a hagyományainkat, mennyire tartják számon a készítők, akik itt csapatokba ugye összeállva csinálják a kolbászokat, illetve nagyon fontos az is, hogy milyen küllemmel, milyen megjelenéssel, milyen tisztasággal. És ezeknek a feltételeknek van egy pontrendszere,
és ez alapján kerül ki a győztes. Most a csicsóiakról beszélünk fel, mert ők a címvédők. Hát a csicsóiak címvédők, igen, ők tavaly nagyon több mint 20 ponttal verték meg a mezőnyt, viszont azt is tudni kell, hogy azért itt mi az ős Magyarországon, ahogy mondani lehet, mi is felkészültünk most már évről évre, mert ugyanis sajnos meg kellett tanulnunk azt, hogy a határon túli magyarok nekünk megmutatták azt, hogy mi is az a vendégszeretet. Itt ezen mosolyoghatunk, igen, de a csík-csicsóiak, de ide sorolhatnám a szentkirályiakat is, vagy akár a székelykevélyeket, ugye délvidékről, vagy tardoskeddieket, pont Szlovákiából, felvidéki magyarokat, mind-mind olyan tálalást és mind-mind olyan asztalt mutattak be, amihez itt a helyi közösségeknek fel kellene nőni. Idén sokkal nehezebb a zsűrinek a feladata, tudom, hogy közhelyes, amit mondok, de ez tényleg így van, mert a helyi kis csapatok is felvették a boxkesztyűt, csúnya szóval szólva. Másodszorra vagyunk itt, hál' Istennek, tavaly a Csíkszenkirályi házas ember néptánccsoport voltunk itt. Az idén hál' Istennek el tudott jönni velünk a férfi dalárda is. Nem akarunk semmit megnyerni. Mi már megnyertük, amit akartunk. Mi megnyertük azt, hogy együtt lehetünk itt, jó hangulatban tudunk lenni, és nekünk ez a fontos. És reméljük, ha a színvonalat üssük, akkor meghívnak jövőbe is, és részt tudunk venni. Az a helyzet, hogy ez az ember erősen szerény, pedig volna, amire bőcsködjön. Ez biztos, hogy tű ennek az eseménynek, hát legalább 3 szintet, vagy 3 szint, így lehet ezt így mondani, szint emeltétek, és emelitek avval, hogy itt vagytok. De ha nagy Isten idén tűnyeltek például, akkor mi lesz? Már ugye láttam, hogy nótáztatok, táncolni tudtok, énekelni jól tudtok. Ha megnyeritek, mi lesz az öröm? Megörvendünk, biztos, és megyünk haza, az Isten megsegít. Végezzük a dolgunk. Szeretném, hogy ti nyerjetek idén. Én a körbejártam 52 asztalt, úgy érzem, hogy ti megérdemlitek ezt. Évről évre járunk egymáshoz, ide-oda-vissza. Kaptuk azt a megtisztelést, hogy Kedvezzelnekóra közösen most már második alkalommal műsort tudunk adni Bara Szabolcs-Komámmal. Reméljük, hogy még lesz rá igény, és én csak azt kívánom, hogy ezek a barátságok, ezek a kapcsolatok tovább tudjanak tartani, tovább tudjuk folytatni. Talán az a nyereség. Nem az, hogy most kapunk egy diplomát, hanem az, hogyha egymást továbbra is tudjuk értékelni, és együtt itt tudunk lenni ezen a színvonalas rendezvényen. Címszó, amit mondott, hogy a nyereség, és egyetértek vele tényleg, mert ez van, hogy az ember eljön ide, én most vagyok itt legelőre, de nyertem, ma már sokat nyertem, rengeteg barátot nyertem, rengeteg élményt nyertem, és tényleg ez a címszó, hogy nyereség. Mert tényleg aki ide jön, az barátla el. Úgyhogy szerintem ezt aláírott teljes, és a Majosi Kolbásztöltő Fesztivál ez tényleg a barátságról szól, és a barátok nyeréséről szól valamennyire. Úgyhogy köszönjük szépen! Komlói nagydíjas kolbász. Február 1-én nyertük meg a nagydíjat a nemzetközi versenyen. Ennyit kell tudni a kolbász. Akkor nagy reményeket fűznek ezzel? Csak ilyen szerényen? Igen. Ehhez. A legjobb. Országos verseny nyertünk ezzel a kolbásszal. Na lássuk, hogy itt mire lesz elég. Meglátjuk. Minden mentes kolbász azért nyerő idén, szerintem. Mi címvédőként úgy jöttünk, hogy nyerni mindenki szeret, mi is szeretnénk, de aki itt van, szerintem mindenki nyert. Az idén egy kolbász különlegességgel készültünk, amit mi se készítettünk, 3 állatból van. Disznó, róka és medve. Ez tényleg? Nem hülyeség. Innen a disznó az vad volt, a róka az gomba volt, és a medve is. Mit jelent neked a Majosi Kolbásztöltő Fesztivál? Barátságot, egy kiváló rendezvényt, az összetartozás erejét. Szerintem ami legfontosabb a Magyarország számára az... Jó. És azt mondta, a Nagy Magyarország lapítót honnan vettétek, mert nekem esként? Lapítót, fülé szavaktuk ki, résével ki kell faragni, Csabika, jó munkát! Köszönöm szépen. És meg kell csinálni. Akkor hajrá! Akkor most neki fogok egy lapítót csinálni.
a székelyek fognak fellépni, léptek fel, az ő előadásukat láthattuk, most pedig jönnek a Szent Királyok, na hadd lám, hogy ők mit énekelnek most kórussal, ezek olyan fognak énekelni, hogy minden recseg. Ezek vetik, értitek el, most meglássák. Az ember el sem hinné, hogy egy akkora buliba csöppenít belé. Ki gondolta volna, hogy itt akkora buli lesz? Ha tetszik a buli, már pedig tetszik a buli, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Ne felejtsétek el benyomni a csengőt mellette. Most pedig bulizzunk! Ölelj, csókold a szám, nem kell a csend, sem a magán. Megemelem a talapomat, ha megmutatod az igazi arcomat. Hát fordulj felé, látod, és ezt teszem. Öntse rá, csak szólj rá, nem lesz kisztúkigető, kivolhatál. Hát fordulj felé, csillad viszont a szemüveget. Pedig a szívnek gyártva hordja. Jártad is lesz a hígének, így a sírnak előttesznek, Első alkalom, hogy itt vagyunk, Erdély szívéből, ott, ahol a Aranyország, Barosszék, Tükölőszék és a mezőség megérintik egymást, Maros-Ludas, onnan jöttünk mi. Én erősen örvendek annak, hogy maros-ludasiakot látok itt, és maros-ludasiakkal találkozhatok itt. Már mindenre számítottam, de erre nem. Én háromszéki vagyok. Lassan azt lehet mondani, hogy Maros-Ludas egy szórvány község lesz, vagy közösség. Sajnos. És ennek külön örvendek, hogy Maros-Ludasról eljöttek, és megmutatták, hogy mi az, amit Maros-Ludas. Itt az asztalon, ami van, az Maros-Ludas. Úgyhogy köszönjük szépen, nem csak Maros megyeiek nevében, nem csak a ludasiak nevében, az egész Nagy-Magyarország nevében, hogy önök itt vannak, és ezt így csinálják, és képviselik ezt. Köszönjük szépen. Én ezt úgy szerettem mondani, hogy történelmi Magyarország, annál inkább élek a történelmi szóval, mert számunkra ez történelmi jelentőségű ez az itt lét, és reméljük a következőkben igenis a jövő előttünk, és mi ebben bízunk, és Isten áld meg a magyar. Köszönjük szépen! Marok széke, porlik, mint a szikla, népek harcában zajló tengeré. Felüss az árja, százszor elborítja, ne hagyd elveszni, Erdély Istenét.
Köszönjük szépen! És akkor most... Már nem bírom. Jó, és akkor még egy szám, és utána... Idegrázás, baszki. Itt vannak a fődíjak előttem, lássuk, hogy mit mondtok, vagy mit gondoltok, hogy szerintetek amúgy ki nyerte meg. Nekem van egy ilyen sanda gyanúm, hogy az első helyet azért székelyföldiek, valaki közülünk, nem feltétlen Csicsó, de valaki elviszi. Írjátok meg kommentben még, mielőtt a videó jutna, hogy ki nyerte meg. Ilyen oklevelek vannak itt nálunk felé Majoson. A harmadik helyezett csapat a Csicsó csapata. Köszönjük a csapat képviselőit, tehát a Csicsói csapat 2025-ben a harmadik helyet szerezte meg a fesztivál második helyezettje, a 33-as Higasi csapat. A 2025-ös 5. Majosi Kolbásztöltő Fesztivál, aki elnyerte ezt a díjat, az nem más, mint az 51-es Csíkszentkirályi csapat! Gratulálunk nekik, nagyon sok szeretettel! Óriási tapsuk! Az érdem annyiban illet, hogy hozzátartozom a közösséghez. Az érdem Gyurikát illeti, aki a fő kolbásztöltő volt. Bízunk benne, hogy jövőre visszajövünk, és vissza tudjuk hozni a vándor töltőt Majosra, és reméljük, hogy jövőre ismét el tudjuk vinni. Gábor Dénest illeti még a díj igazából, hiszen ő az egész csapatnak az összetartó eleme, úgyhogy köszönjük Dénesnek is. Hajrá Szent Király, hajrá! Hajrá gyerekek! Na így, na, ami visszahoztuk, együtt hazavigyük. S na, úgy élik, hogy a győzteseket be kell tisztelni. Itt vagyunk Nagymányokon, de a Majos-Bonyhád meccset nézzük meg. Az MB3, ez teljesen más, mint idáig otthon a Székely-Mennyei megyei, ez már elitebb szint. Itt már egyből szemet fújt az, hogy itt a bírók melegítnek minden. Nálunk fel csak akkor szoktak futni, hogyha hajtsák őket. A nagy derbiről van szó, a völgységi El Clasicónak és nevezik, és hát akkor tartsatok velem, és tekintsük meg együtt ezt a meccset. Ez a Bonyhád-Majos mérkőzés, ez már azt mondom ilyen 15 évre visszamenőleg is egy nagyon komoly ütközet volt, még a megyebajnokságban is, MB3-ban ugye ez az első év, amikor találkoznak a csapatok egymás ellen, tehát mindig a megyébe volt Bonyhád-Majos vagy Majos-Bonyhád rangadó. Ez itt a környékbeli lakosoknak, szurkolóknak, vagy akik benne vannak ugye az egyesületi történetekben, nekik ez egy nagyon fontos összecsapás. Ugye nagyon jó szereplünk a tavasszal, 7 pontunk van a 3 meccsen, 2 győzelem, 1 döntetlen mellett, de hozzá kell tenni, hogy ez egy nagyon fejlődő kis egyesület, ugye pályázatot nyertek új füves pályára, tehát egy teljesen új centerpályánk lesz nyártól, és ha jól tudom, még az öltöző felújítás is szóba került, tehát van egy fejlődési folyamat, amit végig kell csinálni, de ez kell az is, hogy ez a csapat, amit most látni fogsz, az maradjon együtt, mert nagyon sok értékes fiatal tehetség játszik most nálunk. Meg vagyunk urak, mindenki? Jöjjünk, akkor jó mérkőzés. Gyerünk srácok! Hajrá, kapelok! Köszönöm! Majos! Hajrá!
Azért nálunk a patronoknak nem ilyen VIP asztaik van sáig, hogy ez nálatok akkor itt a Mányoki VIP, vagy ez a VIP. Árafutta neked? Közel van a tájegység, a kocsma. Azért vagy itt akkor jó épülni. A spori nem úgy fúj, ahogy kell, vagy egy kicsit másképp fúj, akkor van-e ilyen agresszió, vagy valami? Az folyamatosan van, az hozzá tartozik a meccshez. Na hát én azt hittem, hogy ez itt jó VIP szektornak számít, ugye itt az asztalról nézni a meccset, de vannak, akik még jobban megjátszották ezt, hogy meghekkelték a rendszert, már ott fent a vasúti sínek tetején állnak ketten, onnan nézik, úgyhogy ők vagy sörre költötték a pénzüket, vagy alapból nem volt belépőre, de okosba megoldották. Rohadjál meg! Figyelsz oda! Anyádba vittek volna lovat, bassz meg! Miért nem figyelsz oda, Spori? Miért nem vagy vonalba? Hát kezdődött, Csabi, hogy én gyerekkorom óta a Majosnak szurkolok, mert hogy több mint 30 évig az apukám volt ennek a csapatnak az elnöke. Hát mondhatom, hogy ott nőttünk fel a pálya szélén. Ezért nagyon szerettek meccsre járni és szotyizni, de ami a legviccesebb, hogy most már a 39. percnél tartunk, és 10 perccel ezelőtt kérdeztem meg a fiamat, hogy amúgy merre támad a csapatunk. De hogy én azért járok ide, hogy találkozzak az emberekkel, és hogy szotyizhassak a pálya szélén, meg hát a családom miatt. Figyelj, ezt a var visszanézi ám, öreg! Egyelőre erősen x-szagú a meccs. Nem akar összejönni a gól. Aki hallgat, a szúnyi puti! Na még egy perc van a meccsből, sputsz a hosszabbítás, de ezt én úgy érzem, hogy ez 0-0 le lesz zárva. Hát ilyen itt errefelé egy meccs, gondolom, hogy szoktak jobb meccsekes lenni, ez most végül nem adta ki. De legalább a hangulat az beindult a végére, sajnos, hogy csak a végére. Ha tényleg az egész nem az összetartozásról szólna, akkor miről másról? Ez itt Majoson a Kolbásztöltő Fesztivál, és ez az egészben a legjobb, és tényleg ez összekapcsolja az egészet. Én örvendek, hogy egy ilyen nívós eseménynek lehettem a szemtanúja, fültanúja, résztvevője, és megtisztelve érzem magamot, hogy meghívtak erre a Majosi Kolbásztöltő Fesztiválra. Köszönöm, hogy itt lehettem, nektek pedig ugye hát nincsen más dolgotok, csak fel kell iratkozzatok a csatornámra, hogyha tetszik, amit csinálok cserébe. És a lájkot nyomjátok be, és egyéb nincsen faszikáim, úgyhogy remélem, hogy tetszett ez a videó. Szerusztok, tyukláb, dudláb mindenkit. Fel vagy-e iratkozva a csatornára? Fel vagyok. És követlek. Igen, és a csengő B van-e nyomva? Csengő nem tudom, B van-e nyomva. Ez nagy hiba, a csengőt B kell nyomni. Itt vagyunk a Majosi 5. Kolbásztöltő Fesztiválon. A tavalyi évben mi nyertük az első díjat, de sajnos az idejében nem úgy jöttek össze a dolgok, mert túl sokat ittunk, nem lettünk első. De úgy beszélgetünk, a paralimpián lettünk.